Na, sziasztok! Megint csak Young May. Rá fogok kicsit izélni. Futottam egy ilyen tesztkört. Most ezt így fölvesszük. Csak ugye a stack az egyértelmű. Viszont ami szintén Kerberus elmondja, ami nagyon hálás, az a element linkje. Az element linkje neki. Gyakorlatilag, ha ő elsül, és nincsenek betöltődve a hősei, de csak egy kicsi kellene nekik, azt veszed észre, hogy egyik, hogy a követ húzol egy csempét, és a következő körbe hopp, már be is töltöttek a hőseid, pedig ugye piros csempét azt nem is húztál össze. Szóval ez egy nem egy rossz dolog, de ez se. Na, nézzük, hogy működik Young May. Viszünk be egy ilyet az utolsó boss ellenfélnél, meg viszünk be manapotit, hát ha ugye azzal többet tudjuk tölteni. Ugye itt egy per egyen van, első körös nekifutásban a tapasztalatom az volt, hogy ezt a 50%-os sanszal kinyomott speckó képességét ezt valóban 50%-kal adja le, viszont az up to four times, tehát az eddig nem történt meg. Tehát eddig maximum hármat ütött. Na de nézzük. Próbáljuk betölteni. Az előbb sem nagyon adta a piros csempéket. Hát, ha most jobban fogja. Minél többször el tudjuk sütni. Az előbb csak 7-esig sikerült stackelnem a pálya végére. Azt mondja, hogy most 418-as az alapattribútumja. Neki itt fölül láthatjátok a kardot, 418. Ugye ez 1 per 1-en. És akkor ennek fogja az 5-5-5-5-5 százalékait venni stackenként. Tehát nem a 418-ra rájövő plusz 5 százalékos össznek fogja venni a következő stackbe az 5 százalékát, hanem mindig az alapattribútumnak. Mindig ez ugye egyszer stackelt. Elméletileg következő elsütésnél, ha az 50%-ot nézzük, ott már minimum kettőször el kéne neki sülni. Ugye az első ütés a célzott ellenfélre, amennyiben ugye támadásban használod, az 280%, és a kitolt minor damage-eknek az értéke az már csak a fele, tehát az a 280-nak a fele, tehát 140%-ok. Jaj! Közben rajta van itten Boltusnak még a plusz 48%-a. Most itt hirtelen 50 53% plusz támadó erőnk van. Nézzük. 1-2. Ó, hoppá! Ez csak 3 volt? Én 4-nek láttam. Most már ugye 4-es stacken vagyunk. Második elsütésre már. Hirtelen ez már 68% plusz támadó erő. Tehát a stackje, ez összeadódik, úgy mondjuk Mikinek a képességével, Wukongnak, tehát ez még plusz azon kívül. Fú, ez így elég jó.
Megpróbálom ezeket itt elsütni. Csak azért lenne jó, mert hát ha látnánk egy olyan szitut, amikor, amit az előbb én már ugye mondottam és láttam, hogy kellett volna még egy csempe, hogy betöltődjenek a hősök, és ugye fönt volt az element linkje Yang Mei-nak, és piros csempe kimenése nélkül, idézőjelbe, ugye betöltődtek a hősök. Láttátok most is, ugye szerintem nem kellett volna, hogy betöltődjön Kagannak, és mégis betöltődött. Nézzük, hányat tol ki. Megint 3, az már 7-es stack, harmadik elsütésre. És most nincs fent ugye Bolt Tusknak a képessége, tehát még, és itt a 35%. Tehát azt mondja, hogy ha ezt mondjuk titánra viszed, beviszel 5 darab nagy manapotit, akkor az 5 darab nagy manapoti elsütésével elméletileg én úgy gondolom, hogy neki már a 10-es stackre föl kell, hogy menjem, szerintem. Most van egy érzésem, hogy csak egy fog kimenni. Nem, 2 volt. Csak egy volt. 2-nek láttam, egy érdekes. Betöltjük, megnézzük. Megint csak egy. Jó, 1/1-en van. Tehát ez a mechanizmus, ez lehet, hogy máshogy nagyobb sanszal és jobban működik, elképzelhető, hogy 4/80-on. És ezzel ki is maxolta, és ugye ott van. Ja, és fönt van izé Boltusk. Ah. Menjen már a Boltusknak a képie, hogy lássuk a reális adatot. Most lement. És akkor nézzük, így van, 218-nak a fele, 209, tehát 10-es stacken az 50%. Az alapattribútumának az 50%-át hozzáadja, és hogyha ilyenkor elsütöd, és kimegy az a maximálisan elérhető 4x140 plusz a 280, ugye, akkor az már elég durvát tud sebezni. És ugye nyilván titán esetében ez egy ellenfélre, egy a titánra fog mind becsapódni. Úgyhogy hát így működik nagyjából. Sok sikert hozzá szerintem mindenkinek, mert abszolút ez egy nagyon használható hős.